Sziasztok, hellóztok, én Red Diamond vagyok, és egy Hearthstone-os videót szeretném nektek bemutatni. Most egy Mage-et fogok játszani, és mindjárt kiderül, hogy kivel. Hát eddig miért nem jelentkeztem videóval, ez egy jó kérdés. Azért nem jelentkeztem eddig videóval, mert nem voltak egyes időszakomban. Most leraktam a diplomámat, mestermérnök lettem januárban, és most nagy álláskeresésben vagyok, de most egy Hearthstone-os videót akarok bemutatni, mivel remélem tetszeni fog nektek, és meglátjuk kit is kapok majd. Ugye azt kell tudni, hogy én mage vagyok, hogy ez inkább egy spelles kari, szóval ma inkább a spellekkel kell itt dominálni, és hú, is kaptunk egy priestet, nem szeretjük, de mindegy. Mi is kezdjük, ugye minél azt kell tudni, hogy minél kevesebb őrlapot van, annál jobb az eleje. Szóval most így ki is választottuk. Na, rendben. Na, lássuk a medvét. Priest kezd, üdvözöljük 5 percen, jó fejek vagyunk. Greetings. Így van, és kezdünk egy tauntos labda. Lássuk, hogy mit hoz. Hát, nincsenek túl jó lapjánk, legalább van egy drog. Igen. Jó, én akarok húzni 3 napot, az lesz. Most hogy legyen egy kis előre. Így van. Utána szerintem lerakom ezt a tauntos lapot, de mindjárt meg kiderül, hogy mit akar lépni. Na, ezt nem szeretjük. Berakunk egy tauntos lapot, azt meglátjuk, hogy mit akar. Lássuk, itt sebez meg. Nem tudunk. Hát akkor megsebezzük addig a kedves barátunkat. Most felhíreli, most nagy cucc. Úgy van, gondoltam. De azt majd ki kéne ütni, hogy ezt az tervben van. Már az nem tetszik ott. Igen. Ezt ki is vágom onnan. Ahogy tudom. Szerintem ez így nem fincsi. Úgy. Jelenleg most egy nagyon X-es meccsen állunk. Ezért nem jó a Priest, mert nagyon jól tud healelni, vannak különleges jó lapjai, például az, hogy ez egy nagyon jó lapja. De legalább csak 4-re fogjuk csinálni. Igen, most elment erre 3 napot, gratulálok. Akkor milyen szerintem ezt el akarjuk távolítani úgy, ez szépen így el. És próbáljuk damage-elni, most kivettünk egy jó lapját, most meglátjuk, pedig ez a double half-ös lapja a Priestnek egy nagyon jó lap. Ugye nagyon jól tudja puffolni a lapjait. A Priest, ezt tudni kell róla.
Na, mi ez a legendary lap? Persze, egy legendary lapot kap. De jó. Ok. Hát ezért jó az a polymorph. Szeretjük. Puszilom neki. Így van. Puszi nyuszi. Ennyit ért a legendary lapod. Folytatjuk tovább. Így van. Hát ez igen. Ez már nincs. Nem volt. És nézzük a következő lapot. Ezt most egyedül kirakta. Az szép munka. Azt gratulálok neki. Jó van. Cságyos hullok. Varunk egy tauntot. Nem ezt. Ezt berakom ezt a cságyost. Mullokat. Ezt szépen megsebezzük. Így van. Ennyi volt. Hát addig jól állunk, mert több a lapunk is, ahogy láthatom. Muszáj volt kirakni egy ilyen lapot. Magyarul 2 spell lapja van valószínűleg. Ez egy jó lap. Most spellezik, így van. Kapja a lapokat. Jó van, örülök neki. Nagyon-nagyon. Én meg ezt kirakom. Ezt freezeljük. Én így gondoltam, így van. Oké. Ez egy nagyon jó lap, ami egy neutrális lap, ami arról szól, hogy egy 5/5-ös 6 manál, ez nem rossz. Plusz egy innen mi tudunk freezelni, ahogy láthatjátok, tehát nem tud lépni a következő körben. Kéne egy, remélem egy jó lapot tudok most következőleg. Igen, ez van egy ilyen lapja is. Igen, ezt kirakjuk. Ezt is kirakjuk. Jó. Szerintem kirakjuk még egy ilyen. Így van. Szerintem ezt megöljük. Úgy gondolom ez izé. Így van. Ennyit erről. Van egy taunt lapunk, muszáj lesz megütnie. Divine-nossal hiába üti, meg nem fogja megölni. Egy híró ebben fog megölni, és gondolom ezután nem tudom mit fog dönteni, hogy kit akar megölni avval a kedves ógre barátunkkal. De ahogy látom, Priestezett már egy eleget. Na, lássuk. Ez igen, ez egy jó, szeressük. Na, döntsd, hogy kit akarsz megütni, barátom, már az úgyis freezelni fogod, vagy megütöd az emberemet. Úgy, igen. Okos döntés. Az igen, az is freezelve lesz, nem? Jó van, az ógrét azt ki fogjuk ütni. Akkor rakjuk. Ez így. Bár körül van bénítva. Az 2 és 2 1-es. Igen, ezt fogja csinálni. 1, de és 2 1-esen megüt, na az neki mindegy. Nem, érdekes. Most meg jönnek neki alapjai, tehát ez is vicc. Na mindegy. Na mindegy, legyen egy 7-es. Így van, erre gondoltam. Ez is. Így. Na, erre mit szólsz? Az a baj, hogy most nincsenek a közös, most kicsit a mázlira megyünk. Mert előnyben van. Egy picit. Nem sokkal, de előnyben van. Így van, persze vele a damage az igen. Muszáj lesz, igen. És most van egy 6-os damage-et bekapok. Így van, most valami jó lapnak kéne jönni, ha nem, akkor szerintem nem rossz, de nem az igazi. Ezt üssük be.
kiütjük. Megpróbálunk itt valamit helyzetet javítani, de nem túl rózsaszín előttünk, itt is 4 damage-et be fogunk kapni, plusz ez a lap mindjárt kiderül. Persze. Jó. Még egy 6, akkor 6-ot kapom, bocs. Nem az. Most milyen lapot kapom? Ó, ez jó, szeretjük. Ez mehet. Így van. Hát ez a baj, hogy most is kapunk minimum 6 damage-et. 9-en leszünk. Meglátjuk, mi a lapja van. Az a baj, ez a lap, ez csak akkor jó, ha meg van védve, és van lap a kezünkben, ugye, mert ezt ugye ingyen kapunk egy lapot kicserélve, hát most ez már jó. De van egy ötletünk, hogy ezt lerakjuk, ugye ez egymás mellett lévő lapokat, a plusz egyet, kap egy taunt lapot, úgy. Ezt megsebbezzük így, és meglátjuk, hogy ebből mi jön ki. Most 2 lapja van, nekem meg egy sincs, ez a baj. Meg fogja ölni, nem muszáj lesz. Ha akar valamit tőlem, akkor azt nyugodtan lesebezheted, mert nem, azt le fogja sebezni, ugye amikor én támadom majd a tanult lapot, akkor meghallja, így van. És most megtámadja a 4-1-esen a tanult lapomat. Már úgy ér semmit, így van. Ennyi erről. És most szerintem így ezt akartam hallani. Ó, egy jó lap. Szeressük ezt a lapot. Hogger. Így van. Szépen ütjük majd, és akkor mindig egy kör végén, ez egy nagyon jó legendary lap. Minden kör végén kapok egy 2/2-es taunt lapot. De az a baj, hogy van egy spell-es szarja, ami 2 damage-et nyom. Hát ez nagyon jó. Igen, ezt kinyomja. Ez jó, ezt köszönjük szépen. Na jó van, akkor húzzunk bele. 5. Így. Lássuk, hogy így hogy fog menni. 1. 6. Hát ott beleütünk. Megyünk tovább. Még 4 lap. Így van. Így van. Ezért szeretem ezt a Hogger lapot. Ha meg tudjuk védeni és nem tudja átalakítani ezt, akkor egyre több tauntos 2/2-es lapot fog minden kör végén menni. Most ütögeti, most számolgat. 20, vagy van 6. Igen. 3-at beleütünk szépen a izébe. 1, 2, 3. Következő kör végén meghal. Még egy 2/2-es. Így van. Hát úgy néz ki, hogy járjuk, ha csak nincsen jó lapja most. Most 2 bele tud ütni a csempembe, de azon kívül semmit nem tud csinálni. Így van, 3. Nekem 8 van, minimum 2-t kinyírozni, ennyi, megnyertük, köszönjük szépen. Hát azért még benyomom ezt. Csak úgy poénból. Így van. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videómat, remélem ebből sokat tudtatok tanulni. És további szép napot nektek. Sziasztok, hello, hello.